Gyere velem, kiszabadítalak innen. Ott vagyunk? Nem. Ott vagyunk? Nem. Ott vagyunk? Nem. Ott vagyunk? Ja. Tényleg? Nem. Ott vagyunk. Igen, ott vagyunk. Nos, ti merre mentek? Mi városiak vagyunk, szóval ez egyértelmű. Oké, nos, nekem van egy kis dolgom. Majd talán később még találkozunk. De várj, a nevedet nem tudjuk. A nevem Divi. He, ez a gyerek furcsa. Az. Hát megjöttél, Igen, uram. és mondd csak, mit szereztél. Megfigyeltem őket és megtudtam, hol élnek. Szép munka. Köszönöm, uram. Azoknak a fránya patkányoknak pusztulniuk kell. És haláluk okozója nem lesz más, mint én, Dark. Na jó, ezt a kacot még gyakorolnom kell. Te, Fégyó. Picit gondolkoztam, és kellene szereznünk egy dobost. Akkor gyerünk! Hát ez nem fog az égből hullani. Vagy lehet, hogy mégis? Na mi van? Azt hiszem megtaláltam. Ja, hogy ő? Ő csak Suzy McNatyk, az évfolyam legtehetségesebb tanulója. Azt mondják, már sok fiú próbálta beszerezni, de mindet visszautasíthatta. Megpróbálom én is. Te megőrültél? Igazad lehet. Valami más kell kitalálnom. Meg is van. Használom a filmes módszer. És az milyen? Neki megyek, elejti a könyvét, és felveszem neki. Ekkora ő is csak tele. Viszont ez így sétálva nem lesz jó. Szóval neki kell futnom. Lehet, hogy ez mégsem volt jó ötlet. Én megmondtam. Kussolj! Miért nem próbáld meg elhívni randira? Persze. Majd én segítek. Mégis hogy?
Most pedig odamész hozzá és elhívod randizni. De hát... Csak menj! Ö... Szia. Hali? Mm? Úgy hallottam, sok mindenben tehetséges vagy. És hát... esetleg... nem lenne kedved... beszélni a bandámba? Oké. Most gondolom, miért nem ismersz minket? Hát akkor Engedd meg, hogy elsőnek bemutatkozzak. A neve Blackid West, hivatásos gitáros, mesterszakács, jóképű sámos és... Szóval visszatérve, az én nevem Pizza Boy. És szerintem őt már nem kell bemutatnom. Nos, az én nevem... Igen, tudom. A te neved Suzy. Igen. De te ezt honnan tudod? Megérzés. Nos, ugyebár sok mindenben tehetséges vagy. És gondolom ezek közé tartozik a dobolás is. Nos, akkor ideje tesztelni. És... merre van? Természetesen, basszus, nincsen dobunk. Rendőrbáci, hogy vannak a foglyok? Valószínűleg ott ülnek a helyükön. Megnézzük őket. Ideje lenne. Úristen! Halálrátok, tirpákok!